Veszprém után Alsőrsön a strandon adták át azt az információs pontot, mely minőségi védjeggyel ellátott székely termékeket is felvonultat. Hebling Zsolt Alsős polgármestere beszédében kiemelte, hogy az elmúlt évek során a Veszprém megyei értéktárba bekerült a községet meghatározóvá vált vöröskő és a Balaton felvidéki vert csipke. Szerinte fontos, hogy a strandon létrejött ez az információs pont, hiszen a település fürdőhelyszínét évente több mint 130 ezer ember keresi fel. A településünk nagyon régóta, szinte a kezdetektől fogva benn van az értéktárak mozgalmában, a Hungarikum mozgalomban, és dr. Horváth Zsolt kezdetektől fogva sokat segített ebben, a Pannon Térség Fejlődésért Alapítvány elnöke, aki megkeresett bennünket ez év tavaszán, hogy ilyen elképzelése van. Mi nagy örömmel fogadtuk, és tártkarokkal vártuk, kiválasztottuk a helyszínt, és ahogy láthatjuk, olyan kiváló minőségű termékeket is fognak kínálni, árusítani, amellett, hogy információval látják el erről a Hungarikum mozgalomról az érdeklődőket, ami egy nagyon fontos küldetésnek felel meg. Az átadó ünnepségen jelen volt V. Németh Zsolt, a Földművelésügyi Minisztérium államtitkára. Felidézte, hogy Veszprém megye a Hungarikum törvény megalkotása óta élen jár a célkitűzések megvalósításában. Az államtitkár hangsúlyozta, hogy áttekintették az elmúlt években a Hungarikum törvényt, és a tapasztalatok alapján jelenleg a Hungarikum stratégián dolgoznak. Úgy vélem, hogy szeptemberben ennek a tapasztalatait le kell szűrnünk, hiszen egy idegenforgalmilag frekventált helyen jelennek meg az értékek. Az értékek a településről, az értékek Veszprém megyéből, a mai Magyarországról, sőt azon túl is az egész Kárpát-medencei magyarság értékei is megkaphatók lesznek itt. Tehát fontosak számunkra azok a visszajelzések, hogy vajon helyesen alakítottuk-e ki az értéktárainkat, és mások is ugyanúgy tekintenek azokra az értékekre, amelyek ezeken a szinteken megjelennek, mint mi. Horváth Zsolt, a Pannon Térség Fejlődésért Alapítvány kuratórium elnöke megemlítette, hogy Veszprémben óriási sikere van a Szeresd a Magyar Információs Pontnak. Úgy véli, hogy Alsőrsön is azzá válik. A veszprémi tapasztalataink nagyon jók voltak. 8 hónap alatt több mint 5000 látogatója volt az információs pontnak, és már az első pillanattól kezdve gondolkodtunk azon, hogy legyen egy kis testvére ennek az információs pontnak. Alsős miért? Talán azért, mert a települések közül az első közé tartozott, akik bekapcsolódtak a Hungarikum mozgalomba, a Veszprém megyei kiterjesztésébe, remekül álltak hozzá ehhez a folyamathoz, elkezdték összegyűjteni az értékeiket, talán nem véletlen, hogy a Permi Vöröskő, illetve a Balaton felvidéki vert csipke például azóta a Veszprém megyei értéktár részévé is vált. A megvásárolható termékeken túl ingyenes kiadványok is megtalálhatóak, többek között a Veszprém megyei értéktárba felvett értékek. Az ünnepélyes átadón két új magyar kártyát is bemutattak, az egyiken világhírű magyar tudósokat, a másikon az 50-es évek legjobb magyar focistáit láthatjuk.